Sziasztok! Ez itt az Exploitblog videó melléklete. Ma a Pulse hírolvasót szeretném nektek bemutatni. Véleményem szerint az egyik legjobban sikerült hírolvasó alkalmazás. Ráadásul minden mobil operációs rendszeren elérhető. Legyen az iOS, tehát az iPhone operációs rendszere, vagy az Android. Én most per pillanat egy Android mobil készüléken fogom bemutatni ennek a használatát. El is indítom közben. Nagyon szép, nagyon jól sikerült dizájnja van az alkalmazásnak. A fejlesztők célja igazából az volt, hogy a hétköznapi embereket egy kicsit közelebb hozzák az online hírolvasás világához, mégpedig úgy, hogy egy nagyon eredeti dizájnt adtak az alkalmazásnak. Tényleg úgy néz ki az egész tartalom, illetve az egész alkalmazás, mint egy színes napilapot olvasnánk, mégpedig egy olyat, amiben mi válogathatjuk össze ugye a híreket. És maga a hírolvasás is, tehát az egyes hírek tördelése az alkalmazáson belül olyan, mint egy újsághasáb, pontosan olyan, mint egy újsághasábot olvasnék, tehát nem megerőltető a szemnek egyáltalán. Bővebb információt a Pulse.me oldalon találhattok az alkalmazásról, természetesen az operációs rendszereteknek megfelelő marketből vagy online storeból letölthető, a mobil készüléketekre, illetve tabletetekre. Vágjunk is bele. Mint azt említettem a blogbejegyzésben, minden egyes vízszintes sáv egy-egy hír csatornának felel meg, egy-egy RSS csatornának. Ezeket jobbra-balra történő mozgatással tudom lapozgatni, szemezgetni tudok a hírek között. Ha egy hírt el szeretnék olvasni, nyilván rákattintok, és megnyitja nekem a program. Mint mondtam, a külföldi oldalak gyönyörűen képekkel illusztrálva áttöltik az RSS csatornákba a teljes cikk tartalmat. Sajnos ez a magyar oldalakra nem igazán jellemző, ott inkább csak a adott cikknek a bevezetőjét töltik be, és lehetőségünk van a lap legalján, illetve a cikk legvégén az eredeti cikket is elolvasni, ha rákattintunk itt a legutolsó linkre. Mint mondtam, említettem, tényleg úgy néz ki, mint egy újsághasábját olvasnánk, de ha esetleg valaki ezzel nincs megelégedve, testre szabhatja a jobb felső sarokban található kis gyors menü segítségével. Most rákattintok erre. Itt tudjátok beállítani a betűméretet, kisebbre tudjuk venni, nagyobbra tudjuk állítani. Kinek éppen mire van szüksége, mennyire bírja a szeme. Lehetőség van beállítani az éjszakai módot, és 2 darab alapbetűtípusból választhatunk. Ki melyiket kedveli, azt szerint állítsa be. A telefonom visszafelé gombjával haladok visszafelé a menüben. Mutatok akkor egy magyar oldalt is, ez legyen a HVSV. Csak szemléltetni szeretném tényleg, hogy leginkább csak a hír bevezetőjét töltik be, viszont szerencsénkre a legtöbb magyar hírportálnak van már mobilra tördelt változat, internetes oldala, így a HVSV is azt fogja nekünk betölteni, itt is gyönyörűen tudjuk olvasni az adott cikket. Jó, hát ennyit az alapfunkciókról, hogyan tudjuk olvasni a híreket és hogyan tudjuk lapozgatni. Az egyes hírcsatornák frissítése úgy történik, hogy a hírcsatorna legelejére lapozunk, majd innen egy még jobb irányú húzással tovább húzzuk a hírcsatornát, majd elengedjük, ekkor be is frissít az adott RSS csatorna, és már is szemezgethetünk a legfrissebb hírek közül. Most itt pont meg is jelent egy hír, szerencsénkre. Lehetőségünk van az oldalon található összes hírcsatorna egyszerre történő frissítésére. Teljesen az oldal tetejére lapozunk, majd egy lefelé húzással és elengedéssel az összes hírcsatornánkat frissíthetjük. Be is frissültek a hírcsatornák. Hogyan adhatunk hozzá új RSS csatornát ehhez az oldalhoz? A bal felső sarokban található kis fogaskerékikonra kattintok. Ekkor a beállítás menüben találom magam. Itt tudom sorba rendezni, itt tudok
az RSS feedeket, így tudok újat hozzáadni, így tudom törölni az adott feedeket, RSS csatornákat. Nézzük meg, most eltávolítom a legalsót az Exploit blogra mutató RSS-t. A jobb felső sarkában található X piktogramra kattintok, és el is távolította. Hosszan nyomba tartok egy RSS csatornát, áthúzással át tudom rendezni, tetszés szerint. És a legalsó plusz ikon segítségével hozzá tudok adni teljesen új hírforrásokat a kedvenceimhez. Itt az alkalmazás alapból felhoz egy pár nagyobb, ismertebb külföldi weboldalt, illetve ezeknek a hírforrásait. Ezek közül is szemezgethetünk, de nyilván mi most egy magyart szeretnénk hozzáadni, úgyhogy jobb felsőt a sarokban található keresés ikonra kattintok. Semmi más dolgom nincs, mint hogy beírjam az általam kedvelt hírportál internetes elérhetőségét, internetes címét, vagy más néven URL-jét. Legyen most ez példánkban az index.hu. Ismét a keresés ikonra kattintok. Ne ijedjünk meg, ezt írtam a blogban is, hogy az első pár találat itt leginkább ajánlás lesz egyéb külföldi magazinokra. Egy kicsit, ha lejjebb lapozunk, ott megtalálhatjuk a keresési eredményünket. Rögtön a legelső az index.hu RT, a jobb oldalon található kis plusz ikonra kattintok, és már is hozzáadtam a fő oldalhoz a hírforrást. Ha még visszább megyek, és lelapozok az oldal legaljára, láthatom is, hogy az index.hu oldala betöltődött, és már tudom is olvasni a híreket. Sajnos itt is ugye csak a bevezető szöveget töltik be. Nos, akkor adtunk hozzá új hírforrást is. Előfordulhat egyébként, hogy annak ellenére, hogy van az oldalon, az internetes oldalon, hírportálon RSS csatorna, a Pulse hírolvasó mégsem találja ezt meg. Ennek kiküszöbölésére azt szoktam csinálni, hogy egy számítógépre beböngészem az oldalt, rákattintok az RSS ikonra, ekkor betöltődik az oldal. Nagyszerű, pont most frissít a Pulse hírolvasom. Ekkor betöltődik az adott hírolvasó oldalnak az RSS forrása. Innen kimásolom az URL-jét, tehát az internetes címét, átküldöm magamnak egy e-mailbe, ezt meg is mutatom. Előzetesen már átküldtem egyet, nevezetesen az Exploit blog URL-jét. Egyébként ezt megtalálja sima kereséssel is a hírolvasó. Ezt most én kimásolom. Újraindítom a hírolvasónkat. És hozzá fogjuk adni az általam böngészett hírekhez. És egyúttal meg is mutatom, hogy a beállítás menüben, a bal felső ikonra kattintok, lehetőségem van egyéb oldalakat hozzáadni kedvenc híreimhez. Gyakorlatilag én csoportba szedtem a technológiai híreket, bizonyos ingatlannal kapcsolatos híreket, és akkor most tegyünk be ide egy új oldalt, aminek a neve, ezt hosszú nyomással az oldal tetején tudjuk állítani, legyen blogok. Mentsük is el, és adjuk ide hozzá az Exploit blognak az hírforrását. Semmi más teendőnk nincs, kimásoltam ugye az internetes címet, az URL-t, a keresési ikonra kattintok, bemásolom ide, és rákeresek, meg is találta a hírolvasó, és hozzáadom a blogok oldalhoz. Ha visszamegyünk, már látjuk is, hogy a blogok oldalon szerepel az Exploit blognak a hírforrása, megjelent a fönti fülecskén is, és már itt is vagyunk, tudjuk lapozgatni, szemezgetni a blog tartalmát mobilon, illetve tableten. Illetve nem én, hanem a blogger alapból betölti a teljes hírt képekkel, nagyon gusztusosan. Úgyhogy egy ilyen formában tudjátok ezt böngészni. Gyorsan még szót ejtenék
egyéb funkciókról, amik nagyon hasznos funkciók én szerintem. Ha a hírolvasás módban a képernyőre kattintunk, jobb alsó sarokban egy kis menü megjelenik. Itt a hír megosztásra van lehetőségünk, a boríték ikonra kattintva bármilyen leginkább üzenetküldő alkalmazás segítségével meg tudjuk osztani ismerőseinkkel a híreket. Én most ezt egy e-mailen próbálom szemléltetni. Beírjuk a címzetet, és már küldhetjük is a linket ismerősünknek. Ez nagyon hasznos, én rengeteget szoktam használni. A középső ikon segítségével a népszerűbb közösségi oldalakra tudjuk feltenni, posztolni a hírt, Facebookra, Google+-ra, Twitterre, mondjuk én most pont nem vagyok oda bejelentkezve, de akár Twitterre is egy gombnyomással posztolhatjuk, közzétehetjük a hírt. És találtunk itt még egy ikont, ezt a kis csillag alakút, ez pedig beteszi a kedvenceink közé az adott hírt. Ezt is írtam a blogbejegyzésben, hogy érdemes létrehozni a Pulse oldalán egy felhasználói fiókot, aminek segítségével bárhol tudjátok olvasni, akár egy internetes browser, tehát egy böngészőben is az általatok itt szemezgetett hírcsatornákat, és azáltal, hogy ott a kis kedvenc ikonra kattintottam, csillagikonra, ez bekerült itt a jobb felső sarokban a Pulse Me ikonra kattintok, láthatjátok, hogy bekerült a kedvenceim közé. Én ezt akkor szoktam használni, hogyha éppen rohanok valahová, és nincs időm csak a főcímet elolvasni, vagy épp egy cikk közepén tartok, de valamilyen okból meg kell szakítanom a hírolvasást, rögtön beteszem a kedvenceim közé, és akár innen mobilkészülékről, akár böngészőből tudom később olvasni a hírt. A hír eltávolítása szintén még egyszer a csillagikonra történő kattintással történik. Valóban szeretném eltávolítani. Igen, visszalépek. Újra visszalépek, és már nem fogjuk. Igen, látjuk, hogy eltűnt a kedvencek közül az adott hír. Jó, a beállításokban, illetve bocsánat, a telefon menüjének beállítás opciójára kattintva, azon belül szintén a beállítások alatt egyéb beállításokat eszközölhettek. Itt mindenki testre szabhatja az alkalmazást. Itt a második menüpontra hívnám fel a figyelmet, amit be tudjátok állítani, hogy amint bármelyik hírcsatornára egy friss hír érkezik, kaptok a felső notification báron, vagy ilyen figyelmeztető sávban egy kis üzenetet a Pulse-tól, hogy valamelyik hírcsatornátok új friss hír jelent meg valamelyik hírcsatornában. Ezt ahhoz tudnám hasonlítani, amit most az SMS hírszolgáltatást, tehát az egyes mobil szolgáltató cégek SMS hírszolgáltatást nyújtanak. Különbség annyi, hogy ezért nem kell fizetnünk külön, azt hiszem ott valamennyi minimális díja van ennek a hírszolgáltatásnak. És igazából ennyi. Szintén be tudtok lépni Facebookra, Twitterre, és folyamatosan szinkronizálni tudtok, illetve folyamatosan tudtatok hírt osztani az ismerőseitekkel. Azt hiszem, ennyit szerettem volna elmondani. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, ha tetszett a bejegyzés, ne felejtsetek el lájkolni, Google Plus-olni, és osszátok meg ismerőseikkel ezt a videót, illetve a blogot, a blogbejegyzést. Természetesen szívesen várom a kommenteket a blogba, ezekre igyekszem minél hamarabb válaszolni, nyilván ahogy idén engedi. És következő alkalommal a hírolvasásnak egy másik módját szeretném bemutatni, ahol kifejezetten céltudatosan fogjuk a híreket gyűjteni, a bennünket érdeklő híreket gyűjteni, mindenféle egyéb sallang hír nélkül, tehát megszűrjük azokat a híreket, amikre kifejezetten mi vagyunk kíváncsiak, és minden mást figyelmen kívül hagyunk. Nagyon érdekes lesz, ígérem, úgyhogy tartsatok velem akkor is, addig is sziasztok, és köszönöm szépen még egyszer a figyelmet.